Sziasztok! Na, itt vagyunk máma is a barátommal. Majd kirakom shortsba ezeket a videókat, vagy nem tudom. Most megyünk felfele. Hova megyünk? A hegyre. Hallottátok? Amúgy ma volt egy olyan sztorink, elmentünk horgászni. Egy tiltott tóra. Beszöktünk. A barátomat, ezt a jó madarat, olyat csinált, hogy kijött a tulaj, ő meg lefeküdt, a tulaj nézte, hogy mit fog csinálni. Ez a jó barát lefeküdt, és a tulaj meg a vállát egy kicsit megüregette, hogy haló, itt vagyok. Szegény Dávid majdnem, hát igen, kitudódott a neve, Dávidka kicsit majdnem megijedt, majdnem beleesett a vízbe, a halakhoz. Amúgy csak azért szöktünk be a tóra, mert nagy halak vannak ott, nagyon nagyok. Akkorák, mint én. Osztuszáj, mondom, fogjunk egyet. De hát a tulaj kijött, és kaptunk egy büntetést. Messze van még az a hegy? Messze. Nem sikerült 11 perc alatt, vagy mennyi? Akkor megállítok most 11 perc. Az anyukát fog úgy veszekedni rád, mint a... Mindegy, hogy veszekedjünk. Így jó, ne, az egy kicsit messze van még. Nem tűnt messzinek. Nem? Ja. Jó, te kerünk? Igen, csak a videónak. Ne játszodjak a képben akkor. Nem látszóda. A videók se itt Apo... Á, nem vagy te amúgy csúnya? Úgy gondolod, gyere! Ilyen meredek helyen biciklizünk. Lehet egy kicsit hülyék vagyunk. Vigyázz, itten már nehéz! Milyen szép a kilátás! És nem érkeztem feltekerni, aradt egy ennyi hely. Már hegy van, itt már tolni kell. Hú, a hegyek. Milyen szépek. Csak az a baj, hogy még nem látni. Na mindjárt. Úgy beleraknám most a biciklimet, csak félrek, hogy valami kiszúrjak. Kereketnék, milyen jó fényképeket lehetnék csinálni. Nem? Jó van, tisztán.